A nyíregyházi utak többsége 20-30 évnél is idősebb, így hamarabb károsodnak a szélsőséges időjárási viszonyok miatt. Az erős hőmérséklet ingadozás miatt az idén több kátyú keletkezett, amelyek kijavítását már megkezdték. Sok helyen csak lépésben lehet haladni az úton tátongó gödrök miatt. Jelenleg 3 brigád dolgozik a Nyírvévé Nonprofit Kft-től a város 10 helyszínén, úgynevezett hidegaszfaltos eljárással dolgoznak, ami ugyan egy kevésbé tartós technológia, de arra mindenképpen alkalmas, hogy a nagyobb úthibákat kijavítsa a cégünk a városban, és hát az a célja, hogy a baleseteket, illetve az autókban keletkező károkat megakadályozzuk ezzel. Az idei évben egyébként 200 tonna hidegaszfaltot, csak nem 6 millió forint értékben fogunk bedolgozni a nyíregyházi utakba. Egy négyzetméteren mintegy 100 kg hideg aszfaltot kell felhasználni egy 4 cm mély kátyú esetén, tehát a 200 tonnás mennyiség megközelítően 2000 négyzetméter helyreállításához lesz elegendő. A tartósabb útjavításokat meleg aszfalttal nyáron kezdik meg. A tervek szerint 35 utcát állítanak helyre ezzel a technológiával. A munkákhoz több mint 1000 tonna meleg aszfaltot fognak felhasználni mintegy 55 millió forint értékben. A cél az, hogy az elöregedett utak folyamatos karbantartása során ne csak kátyúzással, hanem minél több helyen új aszfaltburkolat kialakításával javítsák az utak minőségét, illetve a közlekedés biztonságát.